A beadást követően nem pattant el. Misjudged the flight of it. Tudta védelem, Varga Barnabás pedig. Barnabás Varga Nedar. Jól érti meg. Albeli mérkőzésén a Ferenc. Nagy, meg tudja húzni, be is tudja adni. Varga fejjel! Gyönyörű ugrik, hogy hiába van ott Duarte, elvileg rajta. Egy az egyben nagy vállalja a csatát, és Varga pedig tényleg olyan... Kirkos with the first time cross. Varga allowed to bring the ball down. Oh, what a fantastic goal! That is brilliant. Hungary leading. Pela ponta esquerda, se manda, Hungria, o cruzamento, toque! Gol! Levy brengt hem voor de goal. Maar de kopbal en de goal. Veel wedstrijden dit seizoen. Het is zo onverwenseld. De deksel op de neus. Racing Genk. Het verhaal ook van... Interes sprintel. Jó is a beadása. Varga, ballal lő. Gól! Elhúzza vissza Varga. Talán hozzá is ér. Karabakos vei високата цена, ще има емоционална стойност. Барнабаш Варга сега с възможност. А след това страхотно движение от страна на Варга. Едвин. Ele vem no cruzamento, toque! Gol! De novo Már a 16-oson belül Benromdán. Most középre, és most már 9 gól. Benromdán nagyon pontosan tette be középre a labdát. Jön a szöglet középre. Ott a fejes, és ez már megvan. Ugrik, mint a többiek. Kéri a szílen. Még egy torvajta, most a beadás, ott a fejes. Kettős, mindenki egymásra vár. Marga pedig az ötösről, az két Traoré. Ketten is a túloldalon. Ez szép játék, és ott az egyenlítés. Hosszúra, nagyon rosszul jön a kapus, és egyenlít a... Így nem tud közbeavatkozni. Menne a labdáért a kapus, de Meski lábában el... Kylmän versiot eri lava kuin Marsavic. Se shotvatanka voreva shivedaan meidän. Jonathan Levy. Megint zavartalanul áthozza a középpályán, ott a lehetőség. Varga, és 2-0. Keita adott egy jó labdát, Varga pedig végigvitte. Дублиран от Као, му дал да решава да играе сам и центрира опасност. Грубер, който центрира Бърдуш. Végzi el. Kiverődik középre, ott a fejes. És talál be. Nagy. Laposan középre, Varga Barnabás 2-0. Itt jön be a labda, és egyszerűen Trying to deal with the danger, but that's still at the important for the clean sheet. That's got out the deal. Dangerous. Oh! What a nightmare for those two guys already. Lévi, üres Kádó a hosszú oldalon, Lévi inkább a ballábára cselez. Alányul, Kádó fejjel, vissza Varga, gól 2-0. Varga meg Peres tukkol közvetlen közelről. kitol Nagy, meghúzza Inora mellett, Nagy középre, ott a fejes gól. Egy Ferencvárosi mezben 2022-ös, Yusuf lekezeli, és még mindig ott van, Varga aztán belövi, de... És most a Ferencváros is hetet szerezhet. Varga és belövi. Jön a gól hazai pályán is Varga Barnabástól. Hier is Varga en daar is de 4. Befutó. És így jó döntés, hiszen sikerül berúgni. Igazsága, technikája a labda birtoklásnál segíthet, előtt pedig éppen Varga Barnabás ellen. Varga Barnabás, és nagyon nagy védés. Tóth szép csere, még egyen tovább, Varga lő,
Teljesen Hungary sweeping it out to Kirkes. He can really cross the ball. Collins can't get back. Kijken. Staat echt met zijn rug. Mazen. Jobban van egymással Yusuf. Ott marad a labda, Varga lő, fölé. Salzburg ellen a baloldalon játszott, és egy rossz hazadás következtében ott az első lehetőség. Varga még egy csel, és aztán elhalt a támadás. Zolai, Varga Barnabás. A 16-oson belül egy ívelés a kapufát éri. Nagy középre. Az viszont jó! És itt is egy Varga Barnabástól.